Istenem, de jól látni. Na sziasztok skacok! Üdvözlök mindenkit, Atis vagyok, és elkezdem a Hogwarts Legacy játék végigjátszásról. Azért mondom így, mert későbbi nézőknek ez nem lesz, tehát nem tudott, hogy másodjára kezdem el. Előző nap este már elkezdtem, viszont rengeteget szarakodtunk, baszakodtunk a játék beállításaival. Állandóan azt néztem, hogy fut jól, felállítgatás, leállítgatás, meg a billentyűzettel is beállításkor, úgyhogy azt hiszem, hogy lement 2 stream, és ami valóban natívban gameplay történt benne, az belefért volna egy streambe, úgyhogy és akkor este még egyik ismerős haver is felhívta a figyelmem, meg láttam egy streamben is egy másik streamert, hogy magyarul játszik. Tudtam, hogy van gépi magyarítás, de igazából nem annyira foglalkoztam vele, és akkor utána néztem egy kicsit, hogy egész jó, nagyon dicsérik, hogy úgy tényleg úgy egész fasza jó, néha hát deepel az a lényeg. Egyébként nagyon jó program a deepel, én is használom. Meglepően jó, ugyanis mesterséges intelligencia fordítja. Na mindegy, ne a deeperről beszélünk, az a lényeg, hogy van hozzá egy ilyen magyarítás, ami 80-85%-ban jó. És nekem az már egyébként bőven király, jobb, mint ha angolról fordítnánk. Úgyhogy ez egy nagyon nagy kincs, hogy ez van most a játékhoz, és ezért úgy döntöttem, hogy akkor már... Ja, és be is állítottam este szarakodtam vele magamba, nézegettem izéket, videókat, beállításokat, meg én is néztem, hogy lenne a legjobb. Hát most elméletileg jól van beállítva. Igaz, lov és médium tájékán van a játék, egyszerűen nincs jól optimalizálva, ezt már first impressionben észrevettem a játékról. Úgyhogy most be van állítva, nem mondom, hogy picit még nem fogok állítgatni, de nem annyit, mint az előző streamben, ez biztos. És remélem pörgőse lesz, és most már magyarul is láthatjuk az elején is, hogy miről van szó. El is kezdem, belekezdem. Ugye ez a tegnap esti karakterem, hát ezt szegényként kitöröljük. Új karakter. Na, ezt sem olvastuk el tegnap egyébként. Örömmel értestünk, hogy felvettek a Roxford boszorkány és varázsló képző iskolába 5 éves diáknak. Mondjuk ezt nem értettem, ezt az 5 éves diák mizériát, vagy mert kártyamom a izét. Overlay-t. Tanév szeptember 1-én kezdődik, az előzetes feszeseket már összegyűjtöttük neked, és elkísérnek a kastélyba vezető utadon. Amint az bizonyára tudod, a kiskorú varázslás észszerű korlátozásáról szóló rendelet tiltja a 17 év alattiak számára varázslás iskolán kívüli használatát, ezt tudjuk, igen. Azonban egyedi körülményeid miatt a minisztérium kegyesen beleegyezett, hogy Elazar Fitch professzor segítsen neked tökéletesíteni a varázslatodat, mielőtt elkísér Londonból a kastélyba a tanévnyitó ünnepségre és a válogató szertartásra. Őszinte tisztette Weasley professzor. Most már ezt is tudjuk. Mert nem olvastam el. Ja igen, még azt akarom nézni, hogy működik a... Igen. Nagyon jó. Hát megpróbálom a tegnapi karaktert, igazából nem egy olyan nagy... nem egy nagy tudomány így az arcok kiválasztása. És nem ígérem, hogy azt fogom pont kiválasztani. Legyen mondjuk ez a gyerek. Milyen face shape-ek vannak. Ez hogy néz ki? Jó, ez ugyanolyan jó képű, mint én, oké. Igen, a hajat üzéltem tegnap, hogy... Már ezt tegnap nem is láttam, ezt a hajat, ez tök jó.
Bár én inkább ilyen hosszú haj híve vagyok. Melyik is volt tegnap? Mondjuk ez sem rossz. Ez ilyen Goethe szalamanderes amúgy, ez sem rossz egyébként. Melyik volt a tegnapi haj? Azt hiszem ez. De nem ez engem túl olyan. Legyen ilyen fest csávó, mint én. Sírok. Legyek ilyen fest csávó. Igen, ez volt tegnap, ugye mondtam, hogy ez ilyen Robert Downey Jr.-os Sherlock Holmes-os, ugye 1800-as években járunk a játékban, úgyhogy ezt nem szabad elfelejtenünk. Milyen legyek, kicsim, döntsd el, te fes legyek? Átjelentkezett, ez lehetre magyarázat, miért 5 éves? Jó, oké, ez így tök jó magyarázat. Milyen legyek, fes, vagy ilyen loboncka? De csak hülyéskedek, tudod jó, hogy egóm az nulla egyébként, bárki más hinne egyébként így a csatornán. Milyen legyek, ilyen fes, vagy... Nem tudom eldönteni. Milyen legyek egyébként, ez a haj is tetszik. Na jó. Goethe Salamander, ilyen... Az első, ez... Hát, ez olyan izé... Geci, nem tudok eldönteni egy hajat. A második... Elsőnek ilyen túl izé... Legyen ez! Legyen ez. Sepphely nem kell, szeplő nem kell. Szemszín. Igen, ez nekem is amúgy hiányzik, még nem ekkora, de hiányzik a szemöldökömből egy darab amúgy. Nem legyen ez. De várjál már, most a szemszínemet nem tudom átváltoztatni. Ja igen, meg ugye felvettem a tegnap ezt is, igen. Ez barna, jó. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Ez jó, mert észrevettem, hogyha pitchelem, akkor ilyen szara hang. Na, mi volt? Ja igen, arra gondoltam, hogy nem Attis, hanem Attila. Ugye, mert az Attis az becél, és akkor Montgomery. Ugye ez volt a tegnapi nevem. Montgomery. Egyébként már jár? English Name Generator. Ez kurva jó oldal egyébként. English Character Name Generator. Mail. Bishop. Lane. Monroe. Chandler. Briggs. Morrison. Hardy. Elliot. Cox. Woodward. Baldwin. Bernard Burke. Strickland. Robinson. Hutchinson, McCoy, Shaw, Jill Wade, Miles McDaniel, Stevens, Schumann, Wood, Hershey, Foster, Saunders, Mills, Hopkins, Johnston, Keller, Daniels, Ryan, Carter, Perkins. Egyébként nekem
Az ilyen angol nevekből, ami tetszik, az a Percy, de az keresztnév. Egyébként abból ered, hogy van az a franchise, hogy Percy Jackson. Egyébként azt annyira sajnálom, hogy nem folytatták, mert abból nagyon tetszett nekem az első 2 rész. Snyder. Newman, Dickinson, Bradley, Marshall. Jó, Montgomery jó lesz. Attila Montgomery. Attila. Sírok, geci. Mondjuk lehet ilyen hogy aki ilyen magyar és angol származású. Például vannak olyan indiai, angol, meg mit tudom én, ilyen olyan Attila Montgomery. Leszek. Egyébként, hogyha a nevemet néznénk, akkor Chester. Attila Chester vagyok. It appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Oh, Eleazar! George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatre-goers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Még azt is tudja a Deepel, hogy a Hogwarts az Roxford. Penge. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. Nem értem, a mugliknak nem tűnik föl, hogy van egy megrakott info, ami előtt nincs ló. Nem is az, hogy repül, hanem hogy nincs előtte semmi, ami hajtja. Kurva jó, hogy van magyarítás, beszartam egyébként tegnap. Az baj, a legelején még jó az FPS. Just barely. Hogwartsban meg leesik And who nagyon. is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Ja, hogy ő egy egyedi Oh, eset have I? egyébként. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? Üdvözöllek, Tódi András Gábor. Köszönöm szépen, és légy üdvözölve itt a streamen. És köszönöm a feliratkozást is. Szép napot neked. Te is játszol ezzel?
It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. És a fiú igen látja ugye ezt az ősi varázslást. Merlin's beard! How did you... Wait! We do. 9 néző amúgy, sziasztok skacok, üdv mindenkinek! Bocsi, aki feliratkozik és 10 percet kell várni, de ez egy nagyon lájtos troll filter, de még így sem mindig tudom sajnos trollokat kizárni. Üdv mindenkinek! Nem, sajnos nekem nincs még meg a játék. Akkor majd egyszer csak sikerül beszerezned. Szia, Deathlordom! Nyújság. Remélem jó sokan leszünk. Na itt annyi, hogy... Itt... igen, sikerült. Sikerült, csak most azért kezdem újra, nem tudom, láttad-e a posztot, hogy újra kezdem, mert amúgy se sokat csináltunk és kurva sokat szarakodtunk. Na, itt kaptunk egy Weekend Potion-t, amit az előző játékokban is lehetett craftolni. Ez a Heal Potionünk. Nem tudom, hogy ez tölti magától majd ezt a 3-at, mert azt nem jöttem rá. What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never. Professor? Sir, where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a Portkey. Portkey? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Igen, tehát egy zsupsz kulcs volt, az a kulcs, ami ragyogott. Sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this Portkey. Or why. Azt akartam mondani, egy ideig még rajta lesz a jobb sarokba a GeForce Experience-es FPS counter, meg kikapcsoltam a Steam Overlay-t, szerintem az egy kicsit segít a FPS-en. Plusz, tegnapi, tényleg ez csak egy 2 perc, most már nem akarom a tegnapizét, hogy órákig itt állítottuk. Nekem i5 9060 és GTX 1070-nel így fut jól a játék, hogy kb. Sajnos minden ilyen... hát alacsony van, ami közepes. Igen. Igen. Textúra az lehet magas, az annyira nem. Ja. És akkor ugye FSR-rel végül azzal scale-elem. Ennyi. Tehát ennél jobb beállítás sajnos nem tudok neki. Itt még az elején itt egész magas, de a Roxfordba, hogy megérkezünk, ott már eléggé... ja, annyi, hogy még ezt az FSR-t akartam ezt 3-ra rakni. Az már jobb volt. Kicsit sharpener, tehát élesebb a kép. Egyelőre ezt tudom a legjobb állításnak. Nvidia-ban még ráraktam, hogy ne optimális legyen, hanem maximális a erőforrás a kártya részéről. Gépi a magyarítás, de egyébként egész jó. Skót felföldön vagyunk. The Portkey was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that Portkey to George for a reason. And I believe that she
And now George died in pursuit of whatever it was meant to lead to. Szia Kajtor Milán, mindjárt reagálok az írásodra. And wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Igen, tehát igazad van, szerintem is a kártya még mindig egy geci jó kártya. Szerintem, tehát a konfigom, megmondom őszintén, a konfigomnak nem low medium környékén kéne, hanem inkább ilyen mid és high között. Tehát, hogy több ilyen miden, meg high-on, most nem azt mondom, hogy ultrán, oké, ne ultra, mert RTX, meg faszom, már arra vannak optimizálva. De ez azért nem. Tehát egy i5 9006K és egy GTX 1070 szerintem inkább mid-high húzó kéne legyen, mint hogy low-mid. A good question. Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of ancient magic. Tehát a professzor Fidzsinek a felesége Miriam, és ő kutatott egy ősi mágia iránt, egy elfeledett... Igen, ősi mágia. A powerful Most magic mondja. wielded by a rare few that seems to have been lost to time. És elküldte ezt a kulcsot a férjének, tehát neki a Fitch professzornak, kivel most megyünk, az öreg elől. És az egy zsupsz kulcs volt, ami idehozott minket. And is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the Portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Na most igen, annyi a dípeles fordításnak a betegsége, hogy néha nem tudja, tehát az előbb egész ügyesen kikülönítette, hogy a Portkey, legalább akkor nem megpróbálta lefordítani, odaírt, hogy a Portkey-t, de van, amikor már azt úgy írja, hogy portkulcs, meg tegnap láttam olyat, hogy kikötő kulcs. De amúgy ennyi. Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. Tudom, hogy nem a gépemmel van a baj. A GTX-ben 1070 a legjobb, a GTX Ti mellett, igen. Egyébként Kajtor Milán, köszönöm neked is a feliratkozást. Papi, nem a gépeden van baj, igen. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. A basic támadásunk, ugye? Excellent. Jó. Itt még geci jó fut a game amúgy. Az elején nincs semmi. Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. Ah, up there. Igen, nagyon jó kártya, éppen erős 200-ban, igen. Mondom, ezt a gémet, ezt még patchelni kéne. Fogják is szerintem, amíg most nem akarom bántani a készítőket, nyilván nem könnyű azért, de azért launchra egy kicsit lehetett volna jobb. Egyébként a Horizon Zero Dawn sem megy nagyon jól egyébként, nekem az van még meg, amilyen nagy game. És hasonló bajokkal küzd. Az is ilyen mid-high-on épp, hogy oké, de ott is a resolution scale-el kell játszani, hogy meglegyen a 100 fölötti FPS-em. De egyébként a 60-ot sem mindig van, amikor lemegy. Úgyhogy, ja. Majd akarok az is játszani, csak várom abból is a magyarítást. Ahhoz készül a rendes magyarítás. Egyébként nem értem a magyarítókat is, hogy miért nem úgy csinálják például ezt is, hogy ahogy a gépi magyarítók, csak lektorálják, mert egyébként szerintem megsporolnának rengeteg időt vele, mert egyébként úgy mondom 70-80%-ban kurva jól lefordítja amúgy. Csak át kéne nézni, hogy hol van az, hogy ne azt írja, hogy kikötőkulcs, hanem zsupszkulcs, meg
néha ilyen kicsit a ragozással, néha nagyon tehát nem, egy ember van, és akkor többes számba írja, hogy ne az, hogy gyere utánam, hanem gyertek utánam, de közben csak egyedül van, tehát két ember van csak. Igen, hasonló dolgok. I suspect they valued their privacy. That Portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Az excellent, az hangemelésen nem kitűnőt jelent. De egyébként most szólok, hogy ne nagyon feküdjünk rá a feliratnak a vizéről, jaj, most az nem, hogy ilyen és kész, de én így még mindig jobban megértem, mint angol. Tegnap a felét nem értettem, pedig tudok azért angolul, de nagyon nyers az angol benne, nagyon kíméletlen az angol, tehát nem olyan, mint a Zelda, bár ott is néha azt se tudtam, hogy mi van, de nagyon ritkán, ott azért le tudom fordítani 80-78%-ban, de itt tegnap így a 40%-et megértettem, hogy oké, most itt vagyunk de már később a Roxorban is beszélt az a vízdi professzor, és mondom, mi van, hova, mi, és akkor csak a küldiből tudtam, hogy mit kell csinálni, de azért szeretném érteni a gémet, de erre pont jó lesz a magyarítás szerintem. Na nézzük ezt a izét. Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host Kurva was a jól noted néz ki amúgy a seer. design, Interesting. pályadesign az egyébként marha jó. Professor, this statue... This may have been his home. Tehát ez az a varázsló, aki a ősi mágiának a feltalálója vagy kutatója volt. Majd lesz rá egy flashback. Tudom, ennek tényleg van-e értelme ezeket itt lövöldözni az elején. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? Professor Fig! Ja, meg néha lefordítja Figet fügére, egyébként az nem is hangzik rosszul. Füge professzor. Meg azt mondja, hogy vajon mit akadályozhat, inkább azt kéne, hogy vajon mit rejthet. How odd. Why would someone have Ezeket come to that lehetne enchanted javítgatni. stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. A Fitch professzor nem látja, amit a Like the door on the srác. Portkey container. Ott van kikötőkulcs. Nem használok V-Sync-et, mert G-Sync-es a monitorom. Szia Ciráki Attila! Mizu veled? What in Merlin's name? És nem szeretem a V-Sync-et, mert okoz mouse lagot. Where are Sokszor. I don't believe it. Végre örültem, hogy G-Sync-es monitorom lett. Egy éve köbő vettem. 3-4 éve. És megszabadultam a V-Sync-től. A G-Sync a legjobb cucc, ami Hello? találtak az elmúlt pár évben. Mi hosszú körül? It can't be. Just a moment. Ooh. Where do we begin? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Your wife's Portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. De miért nálatok screen-t íres a kép, vagy miért mondod ezt még? Én nem látom a visszanézetében, mert van amikor a
A streamre küldött képem az screen tíres, de most ennél nem látom. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Csak majd a Roxfordban mennyi lesz az átlag FPS-e, mostan 100 és 90 körül van ennél a résznél. Aztán utána majd kikapcsolom, nem fogom már nézni az FPS, csak még most kíváncsi vagyok rá. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. Most a Gringottsban vagyunk, ami egy varázsló bank, és ilyen páncélterem rendszerrel rendelkezik. Ilyen értékmegőrző igazából. These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to 400 éve van a 12-es páncélterem. És azt hiszem azóta is zárva. Szia István, cső! Mizu! Vault number. Itt is lesz egy hiba. Vault 12. Momentous day. On your way. Tehát itt azt mondta, hogy mehetnek, nem az, hogy megyünk. Tehát ilyen hibák lesznek. De értjük. Értjük. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw on the Portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Egyébként szemfüles a karakterünk, mert észrevette azt a jelet Here we are. a sárkánynál is, meg most is. Most várom, hogy induljon vonat Szegedről Pestre, lányos apuka vagyok, 2 hetente nálam van a When was the kislányom. last time this vault was accessed? Na, A goblin has been stationed at my desk Szupi. for hundreds of years. akkor jó kis nap volt, In nem? that time, no one has visited Vault 12 until today. Deathlord, ezt most, hogy leírtad, ez nekem egy kurva nagy visszajelzés vagy dicséret volt, mert én is úgy érzem, és nem irigykedésből mondok rosszat a VR-ékról, mert szoktam idézésen szidni, nem szidom, de úgy, hogy így lehúzni őket. Én is szoktam nézni, amúgy nagyon ritkán nézegetem a videóikat, van, hogy este így benyom azt arra, hogy elalszok, de... Tehát nem, maga a VR, mint csatorna és brand, úgy, mint tartalomgyártó szegmens, úgy jó. De én magán a VR-on belül én nem bírom az Istvánt, a VR Pistit. Annyira egy narcisztikus, ki a faszom ember, és nézem én is a streameket, és lényegében csak azoknak nyalja szét a segét, de azoknak is röptébe, akik nyomják ezeket a csíreket, meg a köszi a 60 hónapot, baszó vagy haver, köszi aki meg ilyen sima kis ilyen Hübele Balázs, ilyen ingyen néző, azok meg úgy beszélünk a kutyával. Tehát számomra ez szar jellemre van. Ennyi. Én például nem is kérek senkitől soha pénzt. Mióta streamelek, én nem kérem azt, hogy legyen ilyen Patreon, meg mit tudom én, azt se tudom, hogy kell ezeket beállítani, hogy tudj ízt lenni, hogy fizess. Nem kell, csak kövess be, ne trollkodj, lájkolj, csötelj. Majd a Google majd nekem tejeli a pénzt a reklámokból. Nekem ne az emberek, nem ti tejeljetek, hanem a reklám után a
Google például, meg a cégek, akik a reklámot, mert egyébként van reklám a videóban. És kaptam is már belőle pénzt, egyébként ez nem egy titok, de nem annyit, hogy Ferrari-t tudjak venni belőle. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you might... Egyébként nagyon örülök, hogy jól érzitek magatokat, és köszi, hogy itt vagytok. Wait. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must Hogy be gondolkozzak? something here. Szegény öreg így gondolkozik, de nem nincs a helyzet magasatán. Nem, mondjuk nem látja, amit a srác, mondjuk ez egy elég nagy hátrány. No time like the present. A leleplező Let's see what bűbáj. we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Igen, ez... Jaj, bazd meg, kihagytam. Ne. Oké. Jó. És elbasztam. Egyébként ez hasonlít az első részben a rajzolós spelltanuláshoz, ez kurva jó, hogy ezt így visszahozták ilyen kicsit. Rengeteg minden van a régi játékokból, ugye pont most megyünk végig, még tart a Harry Potter maraton, apropó, az még tart, és be is fogom fejezni, most ugye a Half-Blood Prince-nél tartok. Majd néha napján becsempészem így a repertoárba a folytatásokat. Na és azt vettem észre már tegnap is, hogy rengeteg mindent kiemelnek onnan, de is hát, hogy használnak, vagy hogy mondjam, hogy ilyen nem ignorálták, hanem még be is hoztak egy-két dolgot a régi játékokból, mert a játékokban volt olyan, ami a filmben nincs, tehát nincsen egy flipendo, meg jinx, meg ilyen hülyeségek. Itt megvan. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Szóval az a titokzatos kulcs most elvezetett minket egy ilyen rejtett helyre, a Gringotts legmélyén. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Na, nem lesz eltűnés, nem lesz kiútunk a Gringottsból. Tehát ilyen hasonlóbeni fogalom zavarok vannak, de egyébként a Deep szerintem geci ügyes cucca, hogy... Tehát egész jók a gépi magyarítások. Annyi, hogy lektorálni kéne valakinek, és nagyon jó meg lenne oldva a dolog. Azt hiszem itt van láda valahol. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Csak hogy karakterünk miért látja az ősi mágiát, míg más nem. Remélem kiderül ez majd mind, biztos vagyok benne. What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Igen, hiányzik a flipendo. Fogom is mondani. Fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? Minden egyes basiketeknél mondani fogom, köszönjétek Attilának. Egyébként ez a manó, vagy minek nevezem, ez nem volt HP1-ben is, vagy hasonló. De ezek akik például Gringotts bankot vezetik, meg irányítják, ezek a koboldok, ezek voltak. A Dobby, ő nem kobold, ő manó. Tehát itt van kobold, meg manó. A kettő nem ugyanaz. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Igen, én is erre gondolok, amire ti. Mint ugye Mardekár utódja, meg ilyen hasonló, még ilyen leszármazott, igen. Na. Jaj. Nem tudom, most nem jól megy ez a spell közém, rally.
Spell Rally. Igen, manó vagyok. Igen, manó vagy kicsim. Helga az én kis házi manóm. Dobby. Na megvan a Lumos. Well done. Now the reflection is turning Pont towards ugyanarra me. gondoltunk. It does follow the light. És ki fénnyel kell játszani, hogy előjöjjön a féletre kelljen a lovag. Jön egy kis prológus boss fight. Protego. Hirtelen megint a Reveliót nyomtam. Ugye itt perizni kell a támadás majd. Ugye van a nyomba tartott verzió, amire majd később tanít meg a game. Stay close. Jaj, ezért mit kapsz meg? Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This Ja, isn't good. Helga tuti megbosszul minden, mindig megharap. Revelio. Nem egy kis What's zombi. happening? Ott a láda. The wisps of magic seem to be leading me somewhere. És már beállítottam a Logitech appot is, hogy működjön. Rájöttem, hogy miért nem kommunikált vele, és miért nem tudtam bindolni a plusz egérgombjaimat. Mert 2 exe van a Hogwarts Legacy mappában, és nem az kell, ami legelőször van a mappában, hanem a Phoenix, Content, Win 64, Shipping, valami ilyesmi, és abban van még egy Hogwarts exe, és azt kell megadni a Logitech szoftvernek. Revelio. Lumos. Akit esetleg érdekel ez az info. Hogyha el tudok bíbelődni, én rájövök mindenre, csak tegnap olyan szar volt, hogy letöltöttem a gémet, azonnal indítottam, és nem volt időm semmire, hogy beállítsam. Mit tudom én. És ezért mondjuk ez szomorú tényleg, hogy egy 20 000 forintos gémet megveszel, és így kurvára nem jól működik, tehát így nem jó performance. Amúgy maga a game gets jó. Eddig is legalább first impression az zseniális. Az lesz majd finomabb a süt, nem úgyis itt, és sok csokit eszik, már csak a hab kell. De mikről beszélsz te itt, Deathlord? Milyen habos sütikről beszélsz? Ez nem pornó oldal, gyerek. Tudod. It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Au, te köcsög! Igen, Protégóval lehet fullperizni, és amúgy így. És Dark Souls-os dodge mechanika. Flipendo! Ja, tényleg elfelejtettem. Flipendo! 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 Befejeztem.
Nice! Lumos. Revelio. Csinálda. Lumos. Revelio. Lumos. Revelio. Lumos. Aztán valahol lesz még egy láda itt. Lumos. Revelio. Nem itt? Lumos. Revelio. Nem. Lumos. Való, azt hiszem 3 ládát találtam, de lehet van még több is. Ja, azért nincs kedvem a sötétbe órákig rohangálni, ládákra. Revelio. De itt esküszöm volt egy láda. Még este is eljöttem idáig, hogy leteszteljem egyrészt a performance meg a magyaritást. És itt volt egy láda. Lumos. Revelio. Lumos. Vagy ez az? Ez az a láda? Egyébként a VR gyerek is szokta azt, hogy megütik és áó, mondja. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. I wonder... Merengő. Egyébként nem mondasz hülyeséget, Lord. Lehet egyébként majd patchelnek ebbe valami online felületet, még azt is el tudom képzelni, jön majd valami nagy update hozzá. Kerül nekik semmibe. DLC. És akkor lesz egy ilyen szerver alapú játékmódok, mit tudom én, lehet kópolni is benne. Ezt nem tartom kizártnak, de először performance hozzák már rendbe, mert ez így borzalmas. All is in place. The Portkey is well hidden. Perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. Most beszélnek róla, hogy majd lesz valaki, aki ugyanígy képes lesz a ősi mágiát látni, mint ez a varázsló, ez a Percival. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Right.
seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't. Dead. Nagyon goni ez a törpevéder. No patience for traitors. Renrock. Where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Este akartam egy gondolatot mondani ezzel a játék kapcsolatban, csak utána elfelejtettem, majd most nem felejtem el. Meg olvastam is erről. Ilyen fandompédiákon. Ezt nem is mondja. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Tiltott rengeteg. Navigációban, nem? Kastély, ez egyszerűen ámulatba ejtő, ez a látványképe, minden képen, ahol le van rajzolva, ez kurva jó az a Hogwarts. Keci jó. Hogwarts Legacy. Na, hogy olvastam, hogy van ilyen izé, hogy nem csak sötét mágia van ebben a Hogwarts világában, hanem halálmágia. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. Nyugodtan elmondom. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the Ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Most Jakuzában utazok, adom le a megrendet a népeknek. Jakuzába? Milyen Jakuzába?
Jaj, ezen tegnap akkor rögtem, hogy hívják a csávót. Phineas Nigellus Black. Phineas Nigellus Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Monár Krisztián után szabadon Nigel. Nice of you to join us. The Csak sorting ceremony is over. Szia, Bandi. Complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, Ja, we ez a might játék, still be able to Yakuza, get you tudom. sorted this evening. De sose játszottam vele, de is vágom így, hogy van ilyen game. I'll be in touch. Azt hiszem PS2-re volt, valamelyik rész meg volt nekem, de nem játszottam vele. Yakuza 3 talán, vagy 4, valami ilyesmi. Professor Weasley, we've one more to be sorted. Remélem most is Ravenclaw-ra dob be. Welcome. You're just in time. Have a seat. Mert a wizardingworld.com-on vagyok Ravenclaw-s. Ugye tegnap azt is megcsináltam, hogy a Steam láttára, de most már az elveszett, mondjuk annyira nem is volt fontos. You come here with preferences and preconceptions, certain expectations. Alig várom, hogy elkezdődnek az órák, alig várom, hogy felfedezem világot, alig várom, hogy felfedezem Russzos kastélyon parkon túli világot. Én ezt választottam tegnap. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which Köszönöm szépen, Teszlek puzzles süveg. others. And you've a Válogató ready kalap. mind, quick to learn. Köszönöm. Perhaps Végül you is belong egyébként in igaz. Ravenclaw. Köszönöm. Megint hollóhátos vagy. Jó, nyilván az izéből veszi ki a Wizarding World-ös fiókomból. Ez úgy néz ki, mint a Batmanből a madárijesztő. Kept House, oké. Okay. You belong in Ravenclaw! Ravenclaw! Nem a ugrabugos, azt te leszel, Bandi. Nagyon bagos vagy tőle. Hagrabagos. Úgy zabálnék ezekből a Roxforti kajákból, állandóan csak fel van ezért, azt senki nem eszi. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Nekem tök mindegy, úgyis az aszkalommal kötnek ki, minden van, de sok csúnya van előtt. Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Figyelj, például a Hogwartsot Roxfortnak fordítja. Pleased to meet you. Nice to meet you as Tehát well, van. Professor. Van azért As benne. deputy headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Igen? Megromlottak a kaják? Ez vicces. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who
Who lived longer? The ghost or the poltergeist? Ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Nem tudom én sem, miért kellett Roxford. Egyébként jól hangzik a Roxford is. Nekem azon sincs bajom. Tehát jó a magyar átütés. Tehát a Mardekár is Slytherin. Meg a Perseus Piton is Severus Snape. Tehát egy csomó minden átírtak amúgy. Na, egyedül a játékban itt van 120 FPS. Ezt tegnap is már rájöttem. Nagyon ilyen... Azt akartam állítani, várj, mentsük el a gémet. Nagyon ilyen... Hát ezt visszaveszem ilyen... 2-4-1-re. Na, legyen 2. Még mindig van ez a zavar a képen. Mindegy. Már homályosságot egyébként elengedtem a gameben tegnap óta. Itt van valami titok? Csipki kurva jó. A pályadizájn egyszerűen zseniális. Tehát a legkisebb része is kurva jó a gamnek. Hova kell mennünk? Van küldetésünk? Nem? Ja nem, még nincs. Keresd meg a közös szobátokat. Tehát ez ilyen klub helység igazából, azt kell megkeresnünk. Mutatkozz be Amitának, Everettnek és Samanthának. Itt van Everett Clapton. Aki mindjárt odadobja a színkbombát. Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't Nem quite büszke the magára. reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters. And you survived a rather harrowing trip here. Valójában egy kicsit ideges vagyok, valóban megrázom, még mindig ideges vagyok, egy kicsit izgulok az órák kezdete miatt. Harrowing indeed. I'm still a bit on edge myself and a little Ja, nem kell nervous for felolvasnom, mert classes to ugyanazt start. mondja. Oh, you needn't be worried. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha, I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Ide nem enged be, azt tegnap megfigyeltem. Revelio. És titok. Csillagvizsgáló török csávó. Why, hello. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd Tehát már mindenki tud erről a sárkányos It's nice to meet utazásról. you, Amit. I take it you like astronomy. Oh, yes.
So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. Igen, értem én, hogy a Snape az ilyen kígyó, igen, na, ezt vágom, csak hogy az sem teljesen ugyanaz, meg a Hufflepuff is hugrabó, igen. Igen, a Hufflepuff. Igen. Jó, hát a Ravenclaw is holló hát, tehát a Ravenclaw az pont az, hogy holló karom. Csak így, magyarul így igen jól hangzik, hogy holló hát. Ja. Jó egyébként a magyar átirat egyébként, szerintem fantáziadús egyébként. Soha nem voltam a csillagászat híve, attól tartok, nem vagyok oda a csillagképek megmérőzésben, elég gondolom a fel. Mindegy, a csillagok lenyűgözőek. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you! Apropó, van már gírem? Nincs még gírem, jó, mert vannak ugye a Twitch dropjaim is, azokat is már tegnap rájöttem, hogy kell alkalmazni nagy nehezen. Nem tudom, nekem annyira nem feküdt. Egy almát, haver. És itt van Samantha Dale. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Igen, ez a Dittany volt az előző játékban, és amit emlékeztek, a Harryvel össze kellett szedni a növénykertben. Of course. Tudjunk Wiggenweld potion csinálni. He's an enigma fig. Teaches about theory, it seems to know a lot about practical magic. Igen. He did teach. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. Nem a hugrabugosok inkább a növénytan kedvelők? A hollóhátosokra nem. Egyébként a Ravenclaw-ra is azt írja, hogy hollóhát. Tehát azért érdekes, a Hufflepuff már nem volt benne a Deepelben, hogy hugrabug. A legtöbb diák csinált meg a termesztő hozzávalókat, gyakori diák maguk termesztik a saját alapanyagokat? Kérdezzük meg ezt a Hufflepuffos témát. Is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients, as long as your brews are all perfect. A Sharp professzor. Örültem beszélgetésnek. It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your Dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. Kedves lány. Kurva jól néz ki, bazen. Ez kastélyt, alig várom, hogy tényleg felfedezem, mi fura. Vízi professzorral kell találkozni. Menjünk akkor. Weasley professzor. Chocolate. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year,
You'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Na most adja oda a inventory cuccunkat. Tudjuk menedzselni a karaktert. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Így várjátok már, ezt most nézem, ez a köd ez eléggé csúnya így. Azt olvastam is, hogy árnyék sem a legjobb, hogyha nem izé. Hát így se szebb. Azért ez így elég durva. Ez nem tudom milyen... Ez nem tudom, akkor ha nem köd, akkor mi ez? Hát, hogy árnyék. Nem úgy tűnik. Ez milyen effekt ez? Na mindegy. Most nem akarok tényleg ezzel szarakodni. Érdekes volt az a fehér ködszerű valami. Már végigpróbáltam egyébként tegnap azt, hogy teljesen lovon volt minden. Majd mindjárt visszarakom ezeket, amiket elvihettem. Rebelliót használjunk. Terepszemle. Holó hátas melszobor. Egy holóház tiszteletére készített melszobor a magas holóhát toronyban található. Most ott a terepszemle kívást, jó, tudjuk, ezt már néztük. Terepkalauz, kívást kértem, hogy tapasztali pontok XP megszerzésének. Nagyszerű. Ez a varázslói szintet, kérsz XP neves szintedet, jó. Terepkalauz, jó. Igen. Minden kívásnak vannak szintjei, minden is szintes, csak ezt tudjuk. A jutalmak kívül, igen, gyere vissza gyakran, hogy begyűjtsd a feloldott jutalmakat. Jó. Oké. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. No time to waste. You've classes to attend. Revelio. Itt a kedvencünk, Deathlord. Ezt nem tudom kiszedni, de... Számos cucc. Azt mondja, kapcsolat ki, igen. Silent Hill Easter Egg PS2 érából az a köd. Igen, de az is csak az véget volt benne, hogy a gép bírja dolgokat. Elvileg a Lightning effekt bugzodik ennyire be amúgy. A Lightning.
Igen, ezek a gyors utazási pontok, ezt tudjuk már. Úgy kurva jó a térkép. Nagy lépcsőház, régió. Ebben igen, zöld fullángok. Igen. Jó. Könyvtár és központi csarnok. Tegnap mit vakartuk, nem a fejünket, de aztán rájöttünk. Jó, még te utána néztél, de közösen kisilabizáltuk. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Jó van, megyünk a néni utána. Always something happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. Vízi professzor azt mondta, hogy még többet is tud... That should be all for now. You'll be expected to attend both charms and defense against the dark. Oké, most a sötét varázslatok elleni védelem. Kivédése. Mi az a Hogsmeade? Említette a Hogsmeade-et. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. Mi? You should Kocsma? be able Akkor oda to find megyünk. all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Vajsört. Ittatok már vajsört? Mézsört ittam, de vajsört még nem. Mára létezik. Szerintem létezik vajsör, mert nem csak a Harry Potterben hallottam már róla. Mi az a sötét varázslatok kivédés? Tudnál többet mondani erről? Can you tell me more about the defense against the dark arts class? Defense against the dark arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of defense against the dark arts is required for those who aspire to become auras. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. What will I learn in charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Igen, Geekboltban. Na, köszönöm, professzor. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. Megkért Fitch, hogy nem mondjuk el senkinek, úgyhogy ezt mondja. I'm sorry, Professor, but I'm afraid that's all there is to it. Almost precisely what Professor Fig said. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Itt is többes számban fogalmaz, pedig egy emberről beszélnek. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor.
Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Oké, beszélnem kell Fitch professzorral, itt van mellettem. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you masterfully evade Professor Weasley's interrogation regarding our late arrival? I did try to evade her questions, though I feel a little deceptive. That said, I'm fairly certain she suspects that we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Jó. Jó. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. Okay. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Kurva jó. Nekem mennünk el a sötét vészetek izére, kivédésre. Ezt tegnap megcsináltam. What am I missing? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. Ez jóval Harry előtt, sőt még a Dumbledore előtt is, 1800-as évek környéke. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the Revelio. mystery. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Az a baj, hogy oda visz, tehát nem hagy lehetőséget, hogy te kutasd fel a cuccat. This looks like the location from the painting. What could be so special about? Gregory a nyálas. Hízelgő vigyar ellátott szobor a középkori Smiley Gergelyt ábrázol. Smiley Gergely. A varázslat egyébként abban a szempontból jó ez a mikor ilyen gépi fordításban, hogy kicsit tudunk röhögni.
aki híres volt a Gergely szentségtelen kenetének feltalálásáról, egy olyan beállítalról, amely az ital fogyasztója azt hiszi, hogy bárki is adta neki beállítat, az a legjobb barátja. Aha. Értem. És akkor azt hiszem, hogy... Lumosszal tudjuk odavinni a lepkét. I knew there was a connection. I should tell the Jó, North ezt tegnap már the puzzle of that empty frame. kisilabizáltam. Azért tudtam így most már. Na. Revelio. Központi terem szökőkút. Egy díszes szökőkút a mágikus világ lakóit ábrázoló, bonyolultan faragott szobrot tartalmaz. Köztük szökőkút tablet kősziréneket. Igen, ez geci jó, de egyébként azt hiszem ez... Mozogtak ezek a... Ezek a... szirének, ezek úsztak körbe-körbe. Na itt van az egyik ilyen... Ja, ezt még nem tudom magamhoz húzni, ezt a papírt. Itt van az egyik ilyen cucli. Mi is volt, Deathlord, hogy... Erre most már elfelejtettem. Ugye azt tudjuk, hogy a nullától kezdődik. És akkor 1, 2, tehát az a 2... Vagy 2 meg 10, ez 13, az, hogy 21 legyen, az 8. Akkor pók kell ide. Igen. És a másik az 9... Várj, szanyos. 1, 2, 3, 4, 5. 9 meg 5 az... 14, 3-as, akkor az a háromfejű hidra, vagy mi az? Az a két... kérdőjel. Ez. Revelio. Nincs valami? Nincs. Egész jó most az FPS-em. Nekem csak a másik, tudod, amit először találtunk meg, hogy mert ott az olyan kérdéssel hagytam ott, mert véletlenül nyitottam ki. Varázsló kalap. Most már van gírem. Van kesztyünk. Nagyon fontos. Jó. Aha, ez plusz egy védekezést ad. De várj, miért nem rakta rá? Itt vannak a skinek. Ez is droppos cucc, ez is. De nyilván nem. Ezt fogjuk használni. Van kalapunk. Ezt miért nem tudom még fölvenni? Valamiért nem engedi. 3-as. Lehet, hogy 3-as szint kell hozzá? Igen, ez is droppos kalap, ez nekem egyébként nagyon tetszik. Van sálunk, ahhoz is van droppos skinám. Ez... köpeny. Sima köpeny, de ma hollóátas. Ja igen, a Merlin köpenye, ezt is ez a Twitch streamből nyitottuk ki. Ez nem is tudom honnan van. Ja, ez a Wizarding World oldalról. Azt hiszem, hogy sima hollóhátas szín nincs még meg.
Mindegy, jó egyenlőre a fekete, nagyon csicsás a merlines egyébként. Ruházat. Ez jó. Oké. Kurva jól nézek ki. Oké. Menjünk akkor. Ja, várj, beszélünk el a Lenórával. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? Azt mondja, nem írtam le semmit, mert mondom átrójam, de egyébként, hogy tudomás ereditós logikára gondoltam. Összeadni, aztán kapott, összekezd kapcsolni a számot, hogy igen, sok készes háromszöges felelősséget gondolom, talán osztás szavazás is volt benne. Na igen, hogy ezt hiszem, hogy lehet, hogy nem mind összeadás. Tehát, hogy maga a művelet, azt nem biztos, hogy mindig ugyanazt kell csinálni. Szia Széber amúgy. Mizért? Igen, azt olvastam, viszont túlzó, igen, jó. Egyébként nincs rajta motion blur, kikapcsoltam. Követtem vagyok, jó. I found the location depicted in the painting and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth! I should have seen that. Revelio. Jó. Akkor két főküldünk van, ugye? Várjál. Igen, főküldi, minden. Menjünk akkor a beállítatlanra. Off on another adventure, are we? Jó, hogy ez beszél, ez a Ignatia Wildsmith. Aha, értem. Iszonyatosan jó design, geci. Ez kurva nagy szintre emelték komolyan. Imádom. Jó, alapból imádom ezt, ez a Roxforti mozgó képek, meg beszélő, tehát élő festmények. Szerintem végig is lehetne nézni egyébként mindet. Nagyon komolyak. Megpróbáljuk meg végignézni mindenhol a díszletet, mert egyébként tényleg nagyon jó. Egyébként ez mi? Ilyet már láttam ezelőtt is. Nem, erre kell menni, bocsánat. Erre? Ha, most nagyon jó az FPS-em. Van. Csak megnézem, hogy mind hagytam, mert egyébként átvariáltam. Igen, ezt észrevettem, hogy ez a NPC-k minőség, ez gecire zabálja a teljesítményt. Hát a távolság, az nem tudom. Mondom őszintén. Na mindegy, hagyjuk amin volt, tényleg nem is akarok ezzel nagyon szarakodni. Alacsony, árnyék, effekt. Lehet, hogy ezt felrakom nagyra.
is alapból high-gon szokott lenni. Így jó. Leesni 40-re, sírni. Na menjünk tovább. Teszteljük még azért, de próbálok nem olyan sokat baszkodni vele. Revelio. Itt is van egy ilyen kép. Lumos. Ez hol lehet? Leesik. Mondom, bent a Roxfordban gecire most kezdte el. Jó. Ezeket mind tegyük vissza. Mondjuk az ég az maradhat. Szújtom, ez nagyon nem számít. Postprocess, árnyék. Ezt sem láttam, hogy ez változna valamit. Alacsony. Legyen az ég is, lehet, hogy mégiscsak. Nem mindegy. Tegnap ez volt, ami most van. Ja. Jó, ez van, nem bírja a gépem. Hol lehet ez a hely? Egyébként ezt most ki tudom jelölni? Nem. Ez hol is volt az a nagy ilyen cucc? Az a kép vagy mi? Ezt valahol láttam egyszer, de mindegy, jegyezzük meg. És ott menjünk az órára. Itt egy cica. Lehet jár érte achievement. Egyébként most is nagy a FPS-em, és mégis ilyen stutter effekt van amúgy, ez a remegés. Peace. Mitől fröcskölt így a WC? Ja. Valaki itt főz, geci. Mi fasz? Mit főz? Ez vegan vett potion-t? My, what a striking face. You'll make quite the portrait one day. I wouldn't want to be hung next to you. Oh, don't tell me. That's Muggle fashion, isn't it? Can always tell. So very drab. Revelio. Lumos. Valami hasonló volt az a festmény, vagy mi? Professor Ronan. Revelio. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Viewdist, ezt még a WoW estén is 5-ösen hagytam annak, mert képkajáló. Igen, a View Distance, igen. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Igen, nekem is jutott eszembe, hogy így a 100 fülé főzetet ott főzték a WC-be. This will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now everyone, please open your textbooks
to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Tehát a Akiót most tanuljuk meg. Jó. Ez egyébként izével nem lehet azért annyira egyszerű a gamepaddel, az a pályán tartás. Egérrel egyébként egész könnyű. Swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of most ez a golyós verseny. After me. Rációval. Akió. Jó, most pörgősen haladunk. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest students start us off? No. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. The trick is to pull the sphere as far as possible, but not a bit more. Or that's it. Excellent control there. Kurva anyja. Composure. Very good. Stay focused. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues, just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Be sharp. A citrom sárga majdnem közepe vége fele kell elengedni. That is how it's done. Brilliant.
Here we go. There we go. Accio. A perfect score. Remarkable. Na, megint ráéreztem, de most utána jön egy olyan, hogy akadály lesz rajta, az nem lesz vicces. Let us make this a bit more interesting, shall we? I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. Be sharp. GG, bro. Kösz. Ez nem lesz fasza, de elbaszta most az NPC is. Bazd meg! Ez egy nagyon nagy hiba volt. That is how it's done. Másikat is így kéne. Splendid! Let us see this. There we go. Már nyert a csaj, mert nem tudom majd odahúzni. Így kéne. Do not think I will start going easy on you now. Kéne, mikor visszaindul a közelemben lévő. Nicely done. Jó, nyert megint. Mert ezt bazdmeg nem tudtam volna vagy nem lehúzni. Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go to easy. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Nem tudtam, hogyha beleütközik, akkor is még tovább húzza, azt hittem meg fog állni, ezt akkor jó, mit tudom én, lett volna sárga, vagy mit tudom én, de nem tovább húzta, és már nem engedtem el, és leesett. Thank you, but I've been holding my own. I appreciate your confidence. I transferred here from Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Ouagadougou uses one. Miért ott mivel varázsolna? You can cast spells without a wand. Oh, yes. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Jó, nem tetszik, hogy olyan érzem nélkül az arcok. Nem, szerintem az arcok egyébként jók. Most lehet, hogy a loft beállítás miatt nem annyira jó, de én szerintem nagyon élethűek az arcok.
Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on A word, if you would. If you're so inclined. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. Miss Onai is always a nem tudom megengedni idegestől, hogy gyere, though I bírtam sense that megverni. she is a bit distracted of late. Játék így elmondja, jaj, milyen jó volt. Professor Weasley has Azt mondom, asked that hülye your ládától professors nem give you tudtam nem is instruction odahúzni. outside of the ordinary curriculum. Ja? Hát nem tudom, nekem nincs bajom ezzel amúgy. Én úgyis ellennék, ha nem is mock-up-es arcok lennének, csak fusson jól a game. Rebellion. Ja igen, ezt a zárnyitást, ezt még mindig nem tudom, hogy... Lumos. Accio. Na jó, menjünk el a másik ilyen tanórára. Várjál, ott volt valami ez mi? Gyűjtemények. Aha. Revelio oldalak. Igen, ez amiket titkok, vagy mik ezek szobrok, még nem megtaláltunk. Kobaltre. Mi ez? Várjál, most szereztem egy ilyet. Ez hol van ez a kobalt regália? Ja, ez, aha. De jó. Ez is egyébként ilyen lehetséges viselet. Nincs semmilyen plusz hatása. Vegyük vissza izét. A köpeny azt tetszett amúgy. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, Hát ez biztos, really. hogy én is ilyen megtanulnék ilyen izét, ilyen beállítkész, így egész pöző szórakoznék, amíg szarrá nem tudom magam. Loads of wisdom, but a Accio, mindent így reptetnék, geci. Hello. Revelio. How's your first day coming along? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck.
My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. Nekem olyan peelingem van, mint a Fallen Orderes grafika lenne ez amúgy. Mint hogyha a Fallen Orderesek csinálták volna, olyan ez a game amúgy. Na várjál, itt volt egy ilyen izé. Werewolves joined the goblins in the uprising. Werewolves, where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? And by the end of it, the Ez minister a for Hogwarts. magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight, fight! It's a bold attack. Was the minister a boot or the minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a boot, and he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't boot and it wasn't flack, but you're all in trouble with Professor Black. Na, akkor az első az 2-es. Tehát az a szép fej. Igen. Ha egyszerű összeadás, akkor az 1, meg 4 az 5. Az, hogy 12 legyen, az 7. Akkor 9, 8, 7. Akkor az a polip fej. Vagy milyen? Ez. Ó, ez is össze. Nem tudom tegnap mi... Nem, igazából tegnap az volt a baj. És azt köszi Deathlord, hogy utána néztél, ugye nem tudtuk, hogy ez most milyen rendszer. Ezt én úgy izéltem, hogy ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. De igazából igen, az hülyeség, most már egy utólag, hogy tudom, hogy 0 és 9 a vége. A másik meg azt nem tudtuk, hogy honnan kezdődik, hogy innen vagy innen. Na mindegy, most már tudjuk. Így most már pofon egyszerű. Stílusos délelőtti iskolai egyenruha. Igen. Hát és akkor nadrág lesz tőle ilyen izé. Ez jó. Revelio. Nagyon menjünk arra az órára. Itt hol van láda? Hát, hogy alattunk. Revelio. Hát igen, itt kicsit behugyozik, de egyébként utána meg jó lesz. Hát, nem. Aha. Ez vajon mitől lehet? Hát minden izén van, bazd meg. Hát ezt is alacsonyra kéne. Hát leveszem full love-ra a gémet. És kiszem az... És még mindig csak 53-54. Nézzük már egy full lovot. Eljátszok ilyen lovon is, nem arról van szó. Ha. Igen, így jó lesz. Látok, csak a textúrát, hogy vigyem föl, az ne legyen szar. Közepesen sem hiszem, hogy jó lenne.
Érdekes, mikor felveszem, ezért akkor kiírja ezt. Hát akkor lovon fogunk játszani. Erre már gondoltam, hogy legyen full lov, aztán jó van, menj a picsába. Játék. Megint 50. Lehet egyébként lehet a textúra minőség is levesz. Ilyen közepes. Geci? Ja. Nem, de legyen közepes. De ennél... Ez már tényleg most már... Nem az, hogy lov vagy mid, ez már szerintem nem sokat számít, de ez egyébként meg igen. Ogri csontváz. Egy ír főnix, vagy ogri csontváza. Egy rendkívül félénk madáré, amely képes megjósolni az eső érkezést, és melyről egykor úgy hitték, hogy gyászos kiáltás jelzi a halált. Revelio. Figyelj, jól néz ki a game, nem arról van szó, csak... Egyébként megmondom őszintén, nem is néztem egy full high-ot is. Annyi, hogy az árnyékok jobbak. Egyébként. Egyébként így is jó, igen. Tehát 10-20 éves játékokhoz képest sokkal jobb így is. És én van, amikor azokban is látom a szépséget. Tehát nekem ez egy full jó graf. Tehát ez most érted. Na. Szóval értem. Lehet utazni. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Stupefy. Stup4. Is that all you've got? Yeah. Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Ezt küld már el, Léci, Deathlord, Léci. Nem tudom, hogy nálad a küldteményre fix, minden PM-ben, oké, mindjárt megnézem. Nem kaptam el, bazd. Levioso. Now, let's try something a little larger. Let us begin with a basic cast. Majd ezt letesztelem stream után. See how the damage deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember,
A surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. Levioso! Now, the base. Well done. Very good. But the best way to practice is by Harry előtt jóval. We'll start 1800-as évek. Duelists, Attila. take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Jó, de lehet nem figyelsz, hogy van, most nem vagy megkérdezni még egyszer. Levioso, basic cast, and Protego. You may Hogy begin. pont nem volt itt. Ez jóval Harryék előtt. Levioso! Good call. I know. Protego! Stupid Protego! Levioso! Lucky. Nothing lucky about it. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is dismissed. Revelio. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. If you know the right spells, it's dark wizards that'll fear you, not the other way around. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Excellent. Knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck, or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the Clock Tower entrance. If you're interested. Till next time. Oké, tehát meséld nekünk erről a titkos párbaj klubról, ami... zajlik így a Roxforti diákok között. Egyébként most már 3-as szinten. Most már föl tudom venni ezt a... Melyik volt, ami... Ja, kalap, igen. Ó, azt a kúra fölbasszom, az meg a védekezésemet. Aha, tehát azt is meg tudom csinálni,
hogy ez van rajtam, de így néz ki. Ha. Ez jó. Sírok. Na jó. És felvenném még ezt. Kirohagyjak meg most, mert itt tetszik. Eltok egy kicsit. Na, skacok, itt akarom lelőni amúgy is a streamet, 2 órát már belenyomtunk. Jövök vissza ma még egyel, elmegyek kajálni, kifújni magam, meg ilyesmi, és akkor hozok még estére egy folytatást. Közben szünetben megnézem, amit Deathlord küldött. Mentsük el a játékot. Egy manuális mentéssel mindig zárjuk le ezt a streamek végét. Főmenü, igen. Na, akkor itt ért véget a Hogwarts Legacy végigjátszásom első része. Köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm a figyelmet, és akkor tartsatok velem legközelebb is, későbbi nézőknek tudjátok, jó szokás szöveg, nagyon szépen köszönöm szintén a megtekintést, úgyhogy tartsatok velem, akkor folytatásokban is, hamarosan jövök vissza, sziasztok!